Sziasztok, én Benni vagyok, ideje bemutatkoznom. Romániában születtem, pontosabban Erdélyben, 25 éves vagyok, jelenleg Hamburgban élek, Németországban. Mivel napközben egy cégnél dolgozom, teamleaderként elég sok az ottani elvárás is, és aztán még itt is megpróbálok megfelelni, délutánként mindig azon vagyok, hogy minél több mindent tudjak fejleszteni, meg aztán streamek, videóvágások és a többi, ami ezzel jár. Úgyhogy olyan nincs egyszerű dolgom. A csatornán nagy részben sztori játékokat várhattok, most jelenleg próbálgatom magamat a shortsok gyártásával is, hogy pontosan milyen témában készítsünk videókat, de mindenképpen szerettem volna bemutatkozni nektek. De amúgy a főn content az ugye játék lesz, podcastekről még nem nagyon gondolkoztam, de még azt sem mondom, hogy az nem lesz, mert soha nem lehet tudni. Esetleg így játékról híreket, meg ilyesmit, meglátjuk, hogy erre lesz érdeklődés az ilyen contentre. És ja, úgy, hogyha szeretnél végigkövetni az utamon, nagyon szépen megköszönöm, hogyha feliratkoznál, egy kommentet és egy lájkot, hogyha dobnál, vagy megosztanád esetleg a videót. Nagyon-nagyon-nagyon értékelném, tényleg. Úgyhogy ja, találkozunk a következő videóban, sziasztok!